Már kiskorunktól kezdve suttog a világ, néha pedig kiabál, hogy valami benned javításra szorul. Hogy van benned egy hiba, egy repedés, egy rész, amit formálni kell, mielőtt elfogadhatónak, szerethetőnek, értékesnek érezhetnéd magad. Úgy nőünk fel, hogy azt halljuk, nyugodtabbnak, erősebbnek, produktívabbnak, spirituálisabbnak kell lennünk. Kevésbé érzelmesnek, kevésbé kaotikusnak, kevésbé intenzívnek. Idővel ezek a külső hangok belsővé válnak, átveszik a lelkiismeretünk hangját, és rétegről rétegre építenek egy csendes meggyőződést. Nem vagyok elég jó. Ez a hit árnyékként telepszik rád, irányítja a döntéseidet, formálja a kapcsolataidat, meghatározza a céljaidat. Öngerjesztő önszabotást és állandó erőfeszítést táplál, mintha minden hibád annak bizonyítéka lenne, hogy még mindig hiányzik valami. Értéktelennek érezzük magunkat, és egész életünkben próbáljuk megjavítani magunkat, mintha elromlott gépek lennénk, várva azt a pillanatot, amikor végre helyesen működünk. De mi is az a helyes? Ki határozta meg azt az ideális mintát, amit olyan kétségbeesetten próbálunk elérni? Carl Jung, az emberi lélek mélységeit kutatva, rájött, hogy a szenvedés gyakran nem abból fakad, akik vagyunk, hanem abból, hogy kétségbeesetten próbálunk nem azok lenni. Maszkokat, szerepeket, önmagunk szelídített változatait alkotjuk, hogy beleférjünk a társadalmi, családi, spirituális elvárásokba. Azt hisszük, idővel kiírthatjuk magunkból mindazt, ami tökéletlen. Anélkül, hogy észrevennénk, hogy éppen ezek a tökéletlenségek mutatják meg a teljességünket. Az az illúzió, hogy valami baj van veled, egy kollektív konstrukció, egy színház, ahol mindenki szerepet játszik, miközben elrejti a legnyersebb igazságát. Senki sem tanít meg arra, hogy az, ha töröttnek érzed magad, nem jelenti azt, hogy valóban az vagy. Senki sem mondja, hogy ez az alkalmatlanság érzése valójában irreális elvárások öröksége, amit rád vetítettek, mióta megtanultál beszélni. De az igazság egyszerű, és éppen ezért erőteljes. Te már most elég vagy. Nem azért, mert elérted valami ideált, hanem mert létezel. Értéked nem a teljesített célokban, a kijavított hibákban vagy az elkerült tévedésekben rejlik. Abban van, hogy itt vagy, most, lélegzel, létezel. Amikor ez az illúzió szertefoszlik, a teher, amit észrevétlenül cipeltél, elkezd leomlani, és ami marad, az nem egy új én, amit fel kell építeni, hanem az igazi én, amely mindig is ott volt, csak arra várt, hogy eszedbe jusson. Van egy láthatatlan színpad, ahol szinte mindenki játszik. Egy napi színház, ahol a főszereplő az ideális önmagad, az, aki soha nem hibázik, soha nem veszíti el az önuralmát, soha nem mutatkozik sebezhetőnek. Ebben az önépítkező előadásban élünk, anélkül, hogy észrevennénk, hogy az állandó jobbá válás vágya gyakran nem az igazság kereséséből fakad, hanem attól való félelmünkből, hogy nem szeretnek úgy, ahogy vagyunk. Kicsi korunktól kezdve azt tanuljuk, hogy az elfogadás erőfeszítést igényel, hogy a szeretet jutalom azoknak, akik jól viselkednek, akik alkalmazkodnak, akik megfelelnek. Így, anélkül, hogy bárki közvetlenül kimondaná, megtanuljuk, hogy a lényegünket meg kell szelídíteni, szűrni, korrigálni. A spontaneitás helyét átveszi az előadás. Az ösztön meghajlik a fegyelem előtt, a hiba szégyenné válik, az érzés gyengeséggé, és akkor elkezdődik a hajsza. Tanfolyamok, terápiák, guruk, célok, fogadalmak, nincs semmi baj azzal, ha fejlődni akarsz. A gond akkor van, amikor ez a fejlődés kötelezővé válik, amikor a személyes evolúció keresése bűntudattal párosul amiatt, hogy olyan vagy, amilyen. Az önfejlesztés elegáns álcává válik az önfeladásra. Olyan, mintha megpróbálnál méltóvá válni az életre, mintha az egy megszerezendő díj lenne, nem pedig valami, ami születésettől fogva a tiéd. Jung mélyen megértette ezt a csapdát. Nem úgy látta az embert, mint valami megjavítandót, hanem mint egy integrálódó lényt. A gyógyulás nem abban rejlik, hogy eltüntetjük a zavaró részeinket, hanem abban, hogy integráljuk, megértjük, befogadjuk őket, mint a lélek legitim kifejeződéseit. Az, hogy addig csiszoljuk magunkat, amíg bele nem illünk a tökéletesség sablonjába, éppen az, ami eltávolít a teljességtől. Az önfejlesztés színháza alattomos, mert erénynek álcázza magát. De a függöny mögött ott van a kimerültség. Egy mély fáradtság attól, hogy valami elérhetetlen után futunk. Mert a szerep soha nem elég jó, és a színész lassan elveszik a karakterében.
Egészen addig, amíg egy nap a saját csendedben fel nem bukkan egy kényelmetlen kérdés. Mi van, ha nem kell jobbnak lennem? Mi van, ha minden, ami most vagyok, már elég? Ekkor kezd szétesni a színpad. És itt, végre, lélegezhet az ember a forgatókönyvön kívül. Van egy csendes szorongás, ami áthatja annak napjait, aki azt hiszi, hogy alkalmazkodnia kell, hogy egész legyen. Egy szinte állandó érzés, hogy le vagy maradva önmagadtól, mintha minden reggel rohannod kellene, hogy valamit kijavíts, mielőtt a világ észreveszi. Mintha az élet egy futószalag lenne, és a személyiséged minden részletét felülvizsgálni, tesztelni, jóváhagyni kellene. De ez egy csapda. Az az elképzelés, hogy te egy megoldandó probléma vagy, egy kifinomult hazugság. Egy hazugság, amit a túllépés ígéretei és a motivációs beszédek táplálnak, amelyek azt sugallják, hogy a boldogság a javítás után vár rád. Így halogatjuk a békét, feltételekhez kötjük a szeretetet, elodázzuk a pihenést, amíg jobbak nem leszünk. Jung gondolatai más utat kínálnak. Azt javasolja, hogy az ember nem hiba, hanem az univerzum kifejeződése. Nem megjavítani kell, hanem felismerni. A individuációról beszélt, mint egy folyamatról, amelyben azzá válsz, aki vagy, nem pedig egy nulláról építendő projektről, hanem egy szoborról, amely már létezik, és csak a felesleges kőtől kell megszabadítani. A személyiséged minden vonása, minden hibád, minden impulzusod egy funkciót, egy gyökeret, egy jelentést hordoz. Semmi sincs ott véletlenül, nincsenek olyan részeid, amelyeket ki kell törölni, hogy mások ragyoghassanak. Az igazi egyensúly nem az érzelmi csonkításból születik, hanem abból, hogy radikálisan elfogadod, aki vagy, ahol a fény és az árnyék harmóniában létezik. Nem azért vagy itt, hogy addig csiszold magad, amíg el nem tűnsz. Nem vagy befejezetlen termék, amely jóváhagyásra vár. Az élet eseménye vagy, mint a táncoló láng, mint a hullámok, amelyek törnek, mint a levél, amely a maga idejében lehullik. Mindez indoklás nélkül létezik. És te is. Nincs olyan cél, amit el kell érned ahhoz, hogy értéked felszabaduljon. A puszta létezésed már annak bizonyítéka, hogy elég vagy. Amikor feladod azt a logikát, hogy meg kell javítanod magad, egy őszintébb térben kezdesz létezni. Egy olyan térben, ahol a hiba nem kudarc, hanem nyelv. Ahol a gyengeség nem rombolás, hanem a forma része. És ebben a térben, először, a benned lévő csend már nem kényelmetlenség, hanem otthon. Nézz egy fát, ahogy nő. Ágai nem követnek egyenes vonalat. Levelei nem egyformák. Nem kér bocsánatot, amiért a nap felé hajlik, és nem próbálja a mások elvárásaihoz igazítani a ritmusát. Csak nő. Ahogy a láng a széllel táncol, ahogy a felhők bűntudat nélkül oszlanak szét, ahogy a tenger céltalanul hullámzik. Egyik sem próbálja megjavítani magát. És mégis mindegyik a természetes tökéletesség kifejeződése. De az ember valahol útközben kivételnek kezdte látni magát. Mintha a teremtés hibája lenne, egy baleset, amit meg kell javítani, mielőtt békében létezhetne. Mércéket, célokat, viselkedési kódexeket hoztunk létre. Mindent azért, hogy megpróbáljuk kontrollálni azt, ami lényegében kontrollálhatatlan, az élet, amely bennünk pulzál. Elfelejtettük, hogy a természet részei vagyunk, nem különállók tőle, és ezért ugyanazzal a létezési joggal bírunk, mint bármely más életforma. Jung ezt kristálytisztán látta. Az tudattalamban a természet élő kifejeződését látta az emberben, nem pedig egy megszelídítendő ellenséget. Érzelmeink, ösztöneink, ellentmondásaink, mindez egy folyamatosan változó organizmus része. A probléma akkor kezdődik, amikor megpróbáljuk rögzíteni azt, ami áramlás. Amikor egy soha nem létezett ideális modellben akarjuk megfagyasztani a lelket. A természet nem kér elnézést a tökéletlenségéért. Nem próbálja visszafogni magát. És te, mint annak része, sem kell, hogy olyan mintához igazodj, amely tagadja a lényegedet. Az az elképzelés, hogy állandóan kontrollálnod kell magad, mindig kiegyensúlyozottnak, pozitívnak, alkalmazkodónak kell lenned, finom erőszak a spontaneitásod ellen. Olyan, mintha a szelet próbálnád megtanítani a helyes irányba fújni. Felesleges, és ami még fontosabb, lehetetlen. Minden mozdulatodban mély intelligencia működik. Egy bölcsesség, amely túlmutat azon, amit meg tudsz magyarázni. A nevetésed, a melankóliád, az érzékenységed, az erősséged, mindnek megvan a helye. Amikor abba hagyod, hogy elítéld magad azért, amilyen vagy,
Szinkronba kerülsz ezzel a természetes ritmussal, és ebben a ritmusban az élet áramlik. Nem azért, mert kontrollálod, hanem mert végre megengeded, hogy rajtad keresztül történjen. Kezdettől fogva tekintetek, szavak, elvárások formálnak minket. Nagyon korán megtanuljuk, hogy a szeretetnek ára van, a jó viselkedés, az elfogadásnak formája van, az alkalmazkodás, a láthatóságnak modellje van, a szerepjátszás. Így lassan, rétegről rétegre öltjük magunkra a szerepet. A spontán, vad, egész gyerek helyét átveszi a csiszolt, rendezett, társadalmilag elfogadható persóna. És ez a szerep idővel olyan valóságosnak tűnik, hogy elfelejtjük, csak egy szerep. De valami nyugtalanság mégis kiszivárog a réseken át. Egy csendes kényelmetlenség, ami felbukkan a sikerek közepette, a kényszeredett mosolyok között, azokban a pillanatokban, amikor minden rendben lévőnek tűnik, mintha valami belül azt súgná, hogy hiányzik valami, még akkor is, ha minden teljesnek látszik. És ami hiányzik, az nem valami meghódítandó dolog, hanem valami, amit elfeledtél, az igazi éned, ami a maszk mögött rejtőzik. Jung megértette ezt, amikor a árnyékról tanult, mindarról, amit elutasítunk magunkban, hogy beleférjünk a kollektív ideálba. Az autentikusság ebben az értelemben nem a személyiség díszítése, nem életstílus. Nem egy újabb verziója önmagadnak, hogy lenyűgözz másokat. Pont az ellenkezője. Az, ami megmarad, amikor abba hagyod a színlelést, amikor nem próbálsz többé látszani valaminek, amikor már nem feszülsz azért, hogy olyan legyél, amilyet elvárnak tőled. A gond az, hogy még a légy önmagad gondolatát is elrabolta a társadalmi színház. Azt mondják, légy hiteles, de valójában azt akarják, légy az a verziód, ami a legjobban tetszik nekünk. Így folytatjuk a színjátékot, próbálunk természetesnek tűnni, spontaneitást elérni, mintha az egy megszerezhető díj lenne. De az autentikusságot nem lehet elérni, az kibukkan, és csak akkor bukkan fel, ha az erőfeszítés megszűnik. A maszk levetése nem lázadás, hanem emlékezés. Nem arról szól, hogy lerombolod, aki voltál, hanem hogy felismered. Az csak egy kölcsönvett ruha volt. Egy védelem, ami egy ideig szükséges volt, de már nem szolgál téged. A maszk mögötti lény nem akar megfelelni. Egyszerűen csak van. Nem érdekli, hogy koherensnek tűnjön. Túlságosan elfoglalt azzal, hogy egész legyen. És amikor ez az igazság csírázni kezd, nem hangos. Nem érkezik nagy csinnadrattával, csak megérkezik. És az élet először a tiédnek kezd tűnni. Az elmét arra tanították, hogy minden ürességet kitöltsön, minden csendet megoldjon, minden érzelmet megmagyarázzon. Úgy nőttünk fel, hogy azt hittük, a több gondolkodás az út az értelem megtalálásához, hogy mindent megérteni a fejlődés jele, hogy a belső káosz rendezése az érettség bizonyítéka. De egy ponton elfáradsz. Nem az élettől, hanem attól, hogy állandóan megpróbálod megjavítani az élés élményét. Elfáradsz a narrálástól, az igazolástól, attól, hogy csiszolod a saját érzéseidet, mintha a lényegednek jóváhagyásra lenne szüksége a létezéshez. Aztán egy nap döntésből vagy kimerültségből a zaj alább hagy. A gondolatok ereje gyengül, és ami marad, az nem üresség, hanem csend. Egy olyan csend, ami nem követel magyarázatot, amit nem kell kitölteni. Egy tér, ahol nem vagy a gondolat, nem vagy az ítélet, nem vagy az emlék, sem a kigondolt jövő, csak jelenlét vagy, és ebben a jelenlétben valami felébred. Carl Jung tudta, hogy a tudattalan az apró részletekben, a szünetekben, az álmokban, a racionális logikát kikerülő szimbolikus képekben mutatkozik meg. Tudta, hogy van egy részünk, amit csak akkor érhetünk el, ha abba hagyjuk az irányítást. Ha nem erőltetjük a tisztánlátást, és hagyjuk, hogy az iszap magától leülepedjen, mert az igazi tisztánlátás nem meghódítható, az megtörténik. Nem megszerezhető, hanem eszünkbe jut. A csend kivonása, az interferencia eltávolítása. Amikor abba hagyjuk, hogy spirituálisak, tudatosak, jobbak akarunk lenni. Amikor nem harcolunk tovább azok ellen a részeink ellen, amelyek nem illenek az idealizált képbe. És ebben az elengedésben az én felébred. Nem valami mágikus vagy megvilágosodott lényként, hanem mint egy tér. Egy tér, ahol minden létezhet konfliktus, sietség, szerkesztés nélkül. Ebben az állapotban az élet már nem feladatok sorozata vagy belső csatatér. Mozgássá, áramlássá, táncá válik.
Nem kergeted tovább az ideális ént, és elkezded lakni a valódi ént. Nem azért, mert meggyőztél magad valamiről, hanem mert végre abba hagyod a menekülést önmagad elől. És amikor megállsz, rájössz, hogy mindvégig ott voltál, csendesen, nyugodtan, egészben. Ez a paradoxon. Minél kevésbé próbálsz lenni, annál inkább vagy. Amikor az erőfeszítés megszűnik, az én megmutatkozik. Nem mint egy győzelem, hanem mint egy hazatérés. Az emberi szenvedés legnagyobb része abból fakad, hogy megpróbáljuk irányítani az irányíthatatlant. Formálni akarjuk az időt, erőltetni az érzéseket, visszatartani a veszteségeket, megtervezni a váratlant. Azt akarjuk, hogy az élet engedelmeskedjen nekünk, hogy kövesse az általunk rajzolt utat, hogy illeszkedjen a vágyainkhoz, mintha a világ a mi akaratunk tükre lenne. És minél jobban próbáljuk uralni a ritmust, annál távolabb kerülünk a zenétől. De az élet nem statikus. Olyan mozgásokban pulzál, amelyek nem kérnek engedélyt. Előre halad, változik, meglep. És az irányítás, ez a jól öltözött illúzió, az, ami leginkább megakadályoz abban, hogy lássunk. Miközben azzal vagyunk elfoglalva, hogy előrejelezzük a következő lépést. Elmulasztjuk a most történő pillanatot, azt a momentumot, amelyben minden, amire igazán szükséged van, már itt van. Jung tudta, hogy az abszolút rend keresése egy mély félelmet rejt a belső káosz elől, és hogy gyakran éppen ebben a káoszban lakozik az igazság. A mindent helyesen tenni kísérlete legtöbbször annak elkerülése, amit nem értünk, vagy amit nem akarunk elfogadni. De nincs növekedés megadás nélkül. Nincs ébredés anélkül, hogy megengednéd magadnak az elesést. Az élet tánca akkor kezdődik, amikor elengeded a szálakat. Amikor nem gyakorolsz minden mozdulatot, nem méred minden szavad, nem keresel célt minden lélegzetben. Ez nem feladás, ez bizalom. Annak tudása, hogy van egy intelligencia, ami ősibb, mint a félelmeid, bölcsebb, mint a terveid, őszintébb, mint bármely tanítás. És ez az intelligencia benned van, nem rajtad kívül, nem kell erőltetned az értelmet. Az úgy bukkan fel, mint a fény, ami átcsillan a réseken, mint a nevetés, ami kontroll nélkül kiszakad, mint a könny, ami engedély nélkül hullik. Az értelem akkor jelenik meg, amikor nem próbálod megfabrikálni. Mert élni nem egy tökéletes terv végrehajtása, hanem együtt mozogni azzal, ami van, ahogy van most. Amikor táncolsz az élettel, rájössz, hogy nem te vezetsz, téged vezetnek. És ebben az állapotban az létezés nem próbatétel, nem győzelem, nem verseny, jelenlétté válik. A jelenlétben pedig nincs erőfeszítés, csak igazság. A legmélyebb igazság ritkán kiált. Suttog a követelések zajában, két belső elvárás között, a rövid térben, ami az között van, amit próbálsz lenni, és ami már vagy. Nem vagy törött, soha nem is voltál. De olyan sokáig próbáltad megjavítani, csiszolni, igazítani magad, hogy elfelejtetted az eredeti formádat. Elfelejtetted, hogy a létezésed nem szorul indoklásra. Elfelejtetted, hogy minden maszk mögött csak élet van, nyers, tökéletlen, egész. Nem arról van szó, hogy jobbá, spirituálisabbá, összehangoltabbá válj, hanem arról, hogy emlékezz. Emlékezz arra, ami természetes volt, mielőtt a kondicionálás elkezdődött. Emlékezz a csendre, ami a megítélés előtt létezett. Emlékezz arra, aki voltál, mielőtt elkezdtél összehasonlítani, versenyezni, próbáltad kiérdemelni azt, ami már a tiéd volt. Carl Jung azt mondta, hogy az individuáció nem arról szól, hogy valami újjá válj, hanem hogy azzá válj, aki a teljességedben már vagy, integrálva, elfogadva, kibékülve. Nem te vagy a gondolat, ami azt mondja, nem vagyok elég. Te az a tér vagy, ahol ez a gondolat megjelenik és eltűnik. Te vagy a csendes háttér, amely mindennek tanulja, a kételynek, a félelemnek, az eufóriának, a fájdalomnak, a vágyaknak. Ezek egyike sem határoz meg téged. Mindez csak benned történik, és amikor ez a felismerés nem hiedelemként, hanem közvetlen tapasztalatként ébred fel, valami megváltozik. Abba hagyod az ellenállást azzal szemben, ami van, és elkezdesz emlékezni. Emlékezni arra, hogy nem javításra van szükséged, hanem jelenlétre. Emlékezni arra, hogy az élet nem egy létra, amit meg kell mászni, hanem egy áramlás, amit meg kell élni. Emlékezni arra, hogy nincs kit lenyűgöznöd, nincs követendő minta, nincs elérendő tökéletesség.
Csak a most van, az a hely, ahol az igazság nyugszik, csendesen, erőfeszítés nélkül, arra várva, hogy abba hagyd az előle való menekülést. És ebben a hazatérésben megtalálod, amit mindig is kerestél, azt az egyszerű és erőteljes állapotot, hogy itt vagy, ilyen vagy, és nincs szükséged semmi másra, csak a saját létezésedre. Az emlékezés nem vég, hanem újrakezdés. Egy tér, ahol félelem nélkül lélegezhetsz, élhetsz anélkül, hogy elrejtőznél, létezhetsz anélkül, hogy igazolnod kellene magad.